Vilán. Nem igazán értem azokat, akik azt mondják, hogy futnak egyet vagy meditálnak, hogy boldogok legyenek. Én csak megeszek egy tábla csokit, és már mosolygok is. A behajtó tásza. Hogy nem értik a nőket. Hogy miért szív? De ne szépítsük túl, előfordul, hogy reggeli kávé helyett tonikkal mosom meg az arcomat. Mert így nem rájönnek, hogy van egy tároló fiókom, amiben van még legalább 10 másik darab cipő. De ne habogjatok, mindig hamar kiderül, hogy alkalmatlan vagyok ezekre a helyekre, amikor véletlenül mindenhol ott hagyok nyomatos mintemmel, vagy éppen belesek az előtte lévő tévébe. Mindenképpen el kell venni egy gyors takósaba. Mert akkor legalább a sóvárgásunkkal már tisztában leszünk. Tudjátok, olyan helyekre, ahol szépen felöltözve üldögél az ember, és másik kezével szöldöt szüretel. Sziasztok, köszönöm, hogy itt vagytok velem ma este. Na, kinek van kedve egy kis nevetése?